Itt mellett a Márti és Olivér, vagyis egy rohamosztagos és egy Navi Trooper. Igen, így van. Úristen, de büszke vagyok, ha arra sikerült megjegyeznem. Srácok, meséljetek nekem arról, hogy mikor kezdődött nálatok ez a szenvedély? Nekem 96-ban, mikor még édesapám megrendelte az UNKFT-től, még annó régen, mikor ez még létezett, a Trilógia VHS-eket, és megmutatta nekem, hogy nézd, ezt én szerettem, nézd meg, te is szeretni fogod, és azóta ez így teljesen halad előre. És apukádnak is volt ilyen öltözös jelmezve? Nem, neki nem volt, ő csak szerette a filmeket. De hát akkor nálatok gondolom nem okozott akkora problémát a családban az, hogy te is szeretsz beöltözni és ilyen cosplay partikba járni, de nálad mi volt a helyzet? Én nálam 1990 környékén kezdődött, amikor még gyerekként a öregem fogta és leültetett a tévé elé, és megnéztem, hogy Jedi visszatért, és onnantól kezdve nálam egy igazi nagy szerelem volt. Maga ez a cosplay, maga ez a ruha, ez a rohamosztagos ruha, ez olyan 5 éve van rajtam, nem folyamatosan. De hát ez jó. Igen, kicsit érdekes lenne a munkahelyen úgy közlekedni, bár mondjuk már voltam ott is, hatalmas siker volt. Civil foglalkozásod van? Igen, civil foglalkozásom is van, civil foglalkozásként ugye PK-n dolgozom, egy multinacionális cégnél. Azt a mindent, hát akkor ott mondjuk azért érdekesen nézhettek, amikor bement egy rohamosztagos. Ó, hatalmas siker volt országos szinten, sőt még azt hitték egyébként, hogy ez lesz az új egyenruha is. És a Star Wars-ból kizárólag ezt a figurát hoztátok mindig is? Tehát ez volt a kedvenc? Vagy ezért váltogattatok? Voltatok néha Darth Vader, egyszer-egyszer Chewbacca, aztán rohamosztagos? Hát rohamosztagos az nálam mindig egy nagy kedvenc volt, illetve ugye a birodalmi, illetve is, ha úgy veszük a rossz fiú karakterekből még ugye a pilóták, az is készülőben van, az mondjuk jövő hétre fog elkészülni. Úgy gondoltam, hogy talán Jolly Jokerként bedobom, de inkább maradok az örökzöldnél. Illetve még, ami még nekem megvan jelmezként, az még egy ilyen Sith nagyúrnak a jelmeze, de azt ritkában szoktam használni, azt inkább farsangokkal, mert az könnyebb és jobban lehet benne táncolni. Fiú, köszönöm szépen, most jön a dalkérés. Mi és kinek szól? Én az Ed Sheerantől a Singet szeretném kérni, és egyrészt páromnak, mert nagyon szereti az előadót, és abból is különösen egyetlen számot. Mit mondhatnék? Nagyon szeretem, így is úgy örökké. Szuper, tetszik. Szóval neki a dal?